Na csá! Na! Hát nem voltam most egy ideig. Hogy vagyok én benne? Így benne vagyunk mi. Én benne vagyok. Nem voltam egy ideig, el kellett utaznom. Kamerázhattam volna, csak én hülye. Az iPad-et telekúrtam filmekkel, és nem volt szabad hely, hogy rögzítsek. Illetve a mobilnetem is korlátolt, csak bele-bele néztem videóba YouTube-on, mert 2 giga a havi adatforgalmam, és hát, na mindegy, az lófasz. Tehát megtettem volna, hogy kamerázok, és akkor most feltöltöm a hétvége eseményeit, vagy ennek a pár napnak az eseményeit, de nem így történt. Legközelebb okosabb leszek, mert most már megvan az a szírszar Galaxy Tab, és igazából arra is tudok filmeket tenni. Ja, nem, bocsánat, hülyeséget mondok, mert az meg olyan, hogyha fekszek, és ki van támasztva a Samsung Galaxy Tab, így az inverzét látom a filmnek, tehát olyan szarabb beláthatósága, ha nem velem szembe van, tehát a szememmel egy vonalban, akkor negatívba látom az egészet, szánalmas szar, és azon ugyebár a kamera rossz, ebbe meg nem lehet SD kártyát dugni, tehát megvan a baj. Na most a Sanyi live-ját megnéztem az első 5 percet, hogy a mobilnetem teljesen ne merüljön le, vagy ki. Ez úgy néz ki, hogy amúgy rendben van. iPad-re találtam egy Hangout alkalmazást, valószínűleg most ezzel nem mondtam újat, nekem új, én még soha nem használtam, és akkor a Gmail fiókommal társítva elvileg tudom is használni. Na most arra leszek kíváncsi, hogy live-ozás közben én hallható vagyok-e, látható vagyok-e, ezt még ki kéne próbálnom. Valamit még akartam mondani. Ja, hogy hol voltam hétvégén. Na, az titok, azt nem mondhatom el egyenlőre. Ja, amit rendeltem eBay-ről kajákat, semmi nem jött meg, pedig már nagy részének meg kellett volna érkeznie. Attól tartok, hogy élelmiszert nem lehet egyes országokban akkor ezek szerint rendelni, de levél se jött, hogy felszólítjuk önt, hogy ne rendeljen ilyeneket, vagy valami, de egy szem kaja nem jött még meg eddig, amit rendeltem. Aggódom is emiatt, nem is, de nem tudom, mi lehet ennek az oka. Majd utána olvasok, aztán kiderül. Még valami ízű. Ja, vegyetek powerbankot. Csak itt, csak most. De tényleg. Szóval ennyi van. Na, néztem a Sanyi videójának az elejét, most ha ezt befejeztem, feltöltöm, és akkor megnézem teljes egészében a videót. Neki más PC-n. Én nem használok PC-t, tehát hogy az Apple-lel kapcsolatba kerültem, hát az Android is csak muszájból, de Windows-t én már nem használok. Az nincs az Isten, amire én Windows használja. Nagyon sokat kéne fizetni a Bill Gates-nek, és bazd meg, még ő kér pénzt ezért a fostos operációs rendszerért. Hát szopjon le a gecibe. Nem? Egy nagy hulladék szar, és olyan árakon árulja, talán most a Windows 10 az ingyenes lesz, vagy csak azoknak lesz ingyenes, akik Windows 9-et használnak, nem tudom, de hogy ezért még pénzt kér, az a szerencsétlen nyomorék kis pöcsfej. Na mindegy. Hallottátok ezt a gecizési botrányt? Hogy Orbán egy geci, az annyira tetszik. Bementem a Lidlbe, vettem egy croissant, meg mit tudom én, valamit vettem még, nem tudom pontosan mit vettem. Újság címlapján Orbán egy geci. Ez az, mondom, végre. Na, jó, van, nem politizálok. Hamarosan jön a live. Bővebb infók, Bese Sanyi. Facebook csatorna. Mi? Mi van? YouTube csatornáján lesznek. Vagy Facebook oldalán, tudja a faszom. De azért én is mondok ezt-azt. Maga a live az ő csatornáján fog zajlani. Ugyebár én nem tudom ezt hoztolni egy iPadről, nekem viszont megvan a technika ehhez. Na, béke, cső!